Epiket! Gyerekek, cicák, kutyák, egyebek! 2 egyszerű papírház. Könnyen elkészíthető, hajtogatott papírház. A házikóhoz egy négyzet alakú lapot mindkét irányban kétszer össze kell hajtani. Így a lapot kiterítve a hajtásvonalak mentén 16 kicsi négyzet lesz látható. Ezután a félbehajtott lapot 3 helyen félig be kell vágni a hajtásvonalon. A bevágott sávnak az összeillesztésnél lesz majd szerepe. Amikor valamelyikük elkészült a színezéssel, akkor megmutattuk neki, hogyan kell összetűzni a házikót gémkapoccsal. Utána szétszedtük, és kezdődhetett az önálló munka. A kisházakat azért készítettük, hogy egy utcát készítsünk majd belőlük. Menet közben valaki kitalálta, hogy a házak pont jók lennének a 3 kismalac és a farkas című meséhez. Így aztán összeszedtük a szükséges bábokat, és többször is eljátszottuk a mesét. Házikó WC papír gurigából. Kellékek: WC papír guriga, fehér és színes papír, olló ragasztó, tetszés szerinti rajzeszköz. A gyerekek először a házikó tetejét készítették el hajtogatással. Színes papírból csákot hajtogattak, mert ez lett a tető.
Volt, akinek segíteni kellett a hajtogatásnál, de többnyire egyedül megbirkóztak a feladattal. Ezt követően a WC papírgurigára fehér papírt ragasztottak. A kilógó részeket behajtották, vagy levágták. A guriga egyik felét összelapították, majd összeragasztották. Ezután rákerült a tető, amit szintén ráragasztottak. Utoljára a rajzolás és a díszítés következett. Ha tetszett ez a videó, nyomjatok rá egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni. Sziasztok!